A salgótarjáni rendőrök elfogták azt a 17 éves helyi lakost, aki egy éjszaka alatt 13 gépjármű oldalát karcolta össze. A salgótarjáni rendőrkapitányság bűnügyi osztálya rongálásvédség megalapozott gyanúja miatt folytat eljárást egy 17 éves helyi lakossal szemben. A fiatalkorú 2022. augusztus 28-án a hajnali órákban Salgótarján belvárosában közlekedett gyalogosan, amikor arra az elhatározásra jutott, hogy szórakozásból megkarcolja a gépjárművek oldalát. A fiatal a nála lévő pajszert a kezébe fogva az út mentén parkoló gépkocsik mellett elhaladt, miközben a szerszámot azok oldalához szorította. Cselekményével a 13 személy gépjárműben több mint 1 millió forint értékben okozott kárt. A salgótarjáni rendőrök a széleskörű adatgyűjtés eredményeként beazonosították a 17 éves helyi lakost, akit elfogtak, előállítottak és gyanúsítottként kihallgattak. A fiatal a bűncselekmény elkövetését elismerte. A rendőrök a fiatalkorút őrizetbe vették, mivel ellene más vagyon elleni bűncselekmények elkövetése miatt büntetőeljárás van folyamatban.